is, hiszen fronthatás még mindig nem várható. Közép-Európának szóló 180 milliárd euró értékű stabilizációs és integrációs programot kezdeményezett Magyarország az EU csúcson. Kizárható az idegenkezőség a szombati Tatár-Szentgyörgyi tűzesetnél, a tűzvizsgálók égésgyorsító anyagot nem találtak, sérülés nem történt. Sok a hiba a romániai magyar diákok tankönyveiben, hemzsegnek bennük a fordítási és helyesírási hibák, de tárgyi tévedések is előfordulnak. Jó estét kívánok, a Duna Televízió híradóját látják. Az Európai Bizottság elnöke megérti az unió szegényebb országait, és szoros együttműködést sürget a tagállamok között a válságkezelésben. José Manuel Barroso részt vett azon a mini csúcson, amelyet 10 ország vezetői tartottak Brüsszelben, az EU állam és kormányfőinek rendkívüli csúcsértekezlete előtt. Az Európai Unió ne hagyja magára Közép-Kelet-Európát. Ezt szeretnék azok a tagállamok, amelyek nehezebben küzdenek meg a gazdasági válsággal. A visegrádi négyek, a három balti állam, Szlovénia, Románia és Bulgária egyeztetett válságkezelést és több támogatást akar. Az Európai Bizottság elnöke nagyra értékelte a kicsik közös fellépését. Nagyon nehéz időket élünk, és ez Európának is nagy próbatétel. Ennek a tanácskozásnak az üzenete számomra a szolidaritás szükségessége. A magyar miniszterelnök 180 milliárd eurós csomagot kér a régiónak. Pénzügyi támogatást az országoknak, a rövidtávú hitelek átütemezését, segítséget a reálgazdaságnak és felelősségvállalást a nyugat-európai bankok, Közép-európai leánybankjaiért. Nem szabad engednünk, hogy egy új pénzügyi vasfüggöny összeketté Európát. Gyurcsány Ferenc az EU csúcson ismét szóba hozta az euró-magyarországi bevezetését. Azt mondta, nem kérünk felmentést a feltételek alól, de gyorsított elbírálást szeretnénk. Röviddel adásunk előtt ért véget Brüsszelben a mai rendkívüli csúcsértekezlet. A helyszínen tartózkodó tudósítónktól, Baracka Esztertől kérdezem már, hogy magyar szempontból milyen eredménnyel zárult a találkozó. Most az eddigi nyilatkozatokból ítélve a 180 milliárd eurós magyar javaslat fogadtatása vegyes, de inkább elutasító volt. Sikerült viszont előrelépni egyik elemében a legfőbb magyar célkitűzésben, a nyugat-európai anyabankok közép-kelet-európai leánybankjainak megsegítésével kapcsolatban. A szövegben az áll, hogy az anyabankok a jövőben nem korlátozhatják a leánybankok támogatását. Ami az euró gyorsított bevezetését illeti, a miniszterelnök optimista volt, és a francia elnökre hivatkozott, aki szerint az új helyzetben új megoldásokra van szükség. Nyilatkozott az ügyben egyébként az eurózóna elnöke is, aki azonban lehetetlennek tartja a gyorsított eljárást. A szabályok megváltoztatásához egyébként a tagállamok teljes egyetértésére lenne szükség, és ez várhatóan ma nem lenne meg. Maradsz Keszter Brüsszelből, köszönjük szépen!
Sok a hiba a romániai magyar diákok tankönyveiben. Az iskolások ingyen jutnak a taneszközökhöz, ám azokban hemzsegnek a fordítási és helyesírási hibák, de tárgyi tévedések is előfordulnak. Még a címben is hiba van. Ékezett hibák, elmaradt betűk, rossz szó elválasztások. Magyar szövegben felejtett román szavak szórakoztatják a leckét tanuló diákokat. De a hemzsegő helyesírási, nyelvhelyességi és fordítási hibák mellett tárgyi tévedések is vannak például a 9. osztályos magyar nyelvű biológia tankönyvben. A miofibrillumokat így írják, hogy miofibrillele, tehát románul, és hogy... Tudjuk, hogy mi történt. A szülők és a három kisgyerek aludt, amikor felcsaptak a lángok. Az apuka felkapta a két nagyobb gyereket és kiszaladt a házból. Az anyuka vitte a legkisebb gyereket. A lövéstől a nagyobb kislány kiesett az apuka kezéből, de a golyó megsebesítette az ujját. A 4,5 éves Robika szinte visszarepült az égőházba. A kisfiú fejét érte a lövés. A súlyosan megsebesített férfi a támadói felé indult, hogy megvédje a családját, de körülbelül 5 méterre a háztól összeesett, ott, ahol most mécsesek égnek. Ott feküdt az édesapja, ott a kisgyerek. A támadók elmenekültek, a kirohan...